Gyere! Még pálmafa is van, de hát ez olyan, mint a mesében. Szép pirosak oda néz. Ó, mekkorák oda néz, Gyuri! Bassz meg! Úristen. Úristen! És azok a fehérek olyan, mint tényleg aranyból lennének, nagyon csillogó. Látod ott a feketéknél? De szépek. Következő életemben itt akarok hal lenni a tóban. Következő életedben már velem leszel a Nirvánában. Hát ha ez a nirvána. Jaj, hogy kidugta a fejét, jaj, lemaradtam róla. Gyere, ásíts egyet ide. Hát ez kurva szép.